Nem szabad nem. Elgondolni fog a nyom. Akkor mondjuk ki azt. Ne! Én kapáltam Biber-Pizza. Olyan napja is majd. Biko, gyerek itt. Én kapáltam Biber-Pizza. Mondjuk neki valamit, jó? Ahogy csak meg. Elvetem más iskiába, elvetek a ajába, elkészítjük asztaljába. Kész az asztal, csak meg kell építni, és emel meg itt az asztaljába. Így tegyük jár. Néni megkérdezi, hogy ez az asztal. Nem ez az asztalnak a jába. Nem. Szedjünk még egy asztalsodba. Készít. Jajába tud. Igen? Igen. Nekem. Megtartom. Igen. Igen, legyen még egy oldalba. Ide. Fogjad. Fogjad. Elteszek adtának a jába. Keresik mindig azt. Van itt még asztaljában. Tök szétmért a jába. Biko, gyerek, Biko, bátor, gyerek, megebédelek, szemek,